Május igazi sikerhónap volt a fehérvári sport életében, hiszen 4 városi együttes is feljutott a legmagasabb osztályba. A MOL-Fehérvár női labdarúgói mellett a Köfém SC Tekése, illetve a Mávelőre SC női és férfi röplabdázó is feljutást ünnepelhettek. Utóbbi 3 csapat képviselőit fogadták ma a Városházán. Nem tudom, hogy van-e még ilyen város, bár itt előbb közösen számolgattuk, hogy a röplabdával és a tekével együtt most elértük azt, hogy legalább 10 felnőtt első osztályú, tehát a legmagasabb ligába induló fehérvári csapatról beszélünk, és akkor ugye most tegyük még hozzá az egyéni sportokat gondolatban. Szerintem ez egy óriási teljesítmény, és ami ebben talán különösen nagy érték, hogy ezek igazi közösségek. Fontos megemlíteni, hogy a Mávelőre röplabda csapatai úgy harcolták ki mindkét nemnél a feljutást, hogy zömével fehérvári fiatalokból áll a csapat. Sokan a hétvégén utaznak is az U21-es bajnoki döntőre. Különösebb külső segítség vagy támogatás nélkül. Persze nyilván köszönjük annak a néhány szponzornak, aki segítette őket ebben, de az ő erejük, erőfeszítéseik nélkül, amit ők mint sportágba beletettek, ezeket a sikereket nem lehetett volna elérni. És ami miatt én ezt mindig fontosnak tartom, hogy állítom, hogy nincs diáksport, nincs szabadidősport, nincs utánpótlássport, élsport nélkül. Tehát a példaképet meg kell találni. Az alapján választ egy fiatal sportágat, hogy neki mi tetszik meg, és sokkal könnyebb, hogy valami megtetszen, akkor, ha ki tud menni egy meccsre, oda tud menni, tehát test közelből megérzi az adott sportágnak a nagyszerűségét. A fent említett 4 együttessel, tehát összesen már 10 olyan csapata van Székesfehérvárnak, mely vagy a legmagasabb honi küzdelem sorozatban vesz részt, vagy már azt is kinőve nemzetközi bajnokságban küzd hétről hétre. Hagyja magát a kérdés, van-e esélye egy sok szakosztályos mamutklub létrehozásának a városban? Ha az álmaimat megfogalmazhatom, akkor mindig el szoktam mondani, hogy nekem ez egy nagy álmom. Egyrészt, mert ez eleve az összefogás képességét mutatná, másrészt azért Európa nagy topklubjai általában is több szakosztályból állnak, és mondjuk csak egy Barcelonába vagy Real Madridba gondolkodunk, azok nem egy szakosztályos klubok, hanem több sportágban is ott vannak a világ legjobbjai között. Mi, nekünk nyilván kisebbek lehetnek a céljaink, de talán egy közös összefogásban, meg sokféle formája lehetséges ezt könnyebb elérni. Hogy lesz-e valaha Székesfehérvárnak olyan óriási klubja, mint például a Real Madrid, nem tudni. Egy azonban biztos, ősztől komoly versenyhelyzet alakulhat ki a klubok között a szurkolók megnyeréséért folytatott harcban.